a legrosszabb a sportágban? Mi a legrosszabb a sportágban? Mondd meg, Zsolti. Beugrani a rohadt vízbe. Igen. Na megnézzük, Steffit miért lő. Steffi, csak padból. Egy simán is van. Nincs bózkodás, csak pad. Úgyhogy legalább a tartól benne legyen, amit szoktál. Hoppá! Ezt nem szabad kivéteni. Várjál. Ő a király, Tomi a király. Na jó, ezt kivágjuk, várjál még egy. Ez nem marad. Hát ez sajnos nem biztos, hogy látta az optika. Adj egy rendet. Csak összejön egy gól már. Na most. Bazd meg. Ez feltett meg jól. Gyere ki! Hát itt nagyon komoly kapusotok van. Kár a filmért tudod. Na, egy utolsó, Tomi. Szedd össze magad. 8-8. Figyelj, mert vesznek Tomi. 20 másodperc van a meccsből, Tomi. Hát vége. Ezt buktad. 0-0. Ezt buktátok.